Sziasztok! Garami Gergely vagyok, a Fox Transfer ügyvezetője és tulajdonosa. Cégünk repülőtéri személyszállítással foglalkozik, én már 14 éve. Most eljött a pillanat, hogy végre mi utazhatunk, ezért arra kérünk, gyertek velünk a Budapest-Bamako Amatőr Rallyra. A cél, hogy megtegyünk 9000 kilométert Budapestről, Európán, az afrikai Szaharán keresztül, egészen Sierra Leone-ig, Afrika közepéig. Szevasztok, gyerekek! Álgájom! Szevasz Istvánom, hogy vagy? Szevasz, remekül! Ma van a nagy nap, nézzük a Verdát! 4 literes dízel Verda! Itt van az űrtechnikánk! Első körben van egy Garmin GPS 276 CX-es GPS-ünk. Erre föl van néhány Afrika térkép is töltve, de igazán ez össze van kötve a laptopunkkal, amin tulajdonképpen az összes pontot és az összes térképet és a pozíciónkat tudjuk ellenőrizni, meg kitalálni. Van még emellett egy tabletünk is, ezen egy műoldas térkép lesz látható. Ezen látjuk azt, hogy fölülről hogy néz neki. Ha nem tudjuk merre megyünk, akkor innen fogjuk tudni azt, hogy előre mi várható. És itt van lent a CB rádiónk egy erősítővel, hát ez állítólag egy olyan 30-40 kilométeri távolságra jó. És mellettünk hátul a lényeg a hűtő és a féldisznó, amit beraktunk egy engel, 35-ös, hát ez szintén be van kötve, jó hideget fúj kompresszorral, és hát a hátulja, ami tele van az autó cuccal, kétszer annyi van bepakolva, mint amennyi kellene. Peti mindent hozott, ami nem kell, szerintem egy defektünk nem lesz, de hoztunk olyat, hogyha oldalba lő bennünket egy tank, egy bazuka, azt is ki tudjuk javítani, van egy fél váltónk, egy fél motorunk, nem sokára rajt, 2 órakor, tartsatok velünk! Megyünk fortájtozni! Szevasztok! Vigyázzatok! Ciao, ciao! És jobbra vagy balra? Itt fogunk ketté lenni. Megyél jobbra. Balra. Na, jobbra inkább, balra. Most itt vagyunk Szlovéniában, most léptük át a határt, hát legalább 4 óra csúszással vagyunk a mezőnyhöz képest, hiszen közvetlen a rajt után mindjárt rájöttünk arra, hogy sajnos a laptop töltőnk nem működik. Milyen töltőt adott ez a hülye? Hát? Nem lehet valamit kapcsolni a töltőn? Úgyhogy úgy tűnik, hogy a szivargyújtó nem ad le elég feszültséget, így nem tudjuk a szivargyújtóról tölteni a laptopunkat. Most egyelőre maradt az inverteres töltés, igaz, az kiválóan tölti a laptopot, hát meglátjuk. Rövidesen folytatjuk az utunkat Gibraltar felé. Ezek kapunk üzemanyagot Marokkóba. Lehet, lehet. Bakker. Igen, hát a marokkóiaknak nincs citromuk, igen. Akkor menjetek át, lopjatok egy kis narancsat is. Hát nem megy már, Pista. Képes rá, nézd a hülyét. De hatkosan ott van egy 2,5 méter magas kerítés. Majd azt vedd le, az vagy mászik át. Nézd meg, átmászik, nézd meg, nézd, képes rá. Nézd, ott mászik, nézd, nem hiszel, át is ugrott. Éhen nem halunk már, reggeli megvan. Ezúton szeretnék megköszönni a spanyol gazdáknak a nagy lelkűségüket. Ja.
diszkrét bája annak, hogy ma Benidormba érkeztünk tegnap este. Ez pedig az, hogy a Shuttle Direct, a Fox Transfernek az egyik konkurens irodája biztosított nekünk szállást ma este itt a birodalmuk kellős közepén. Úgyhogy ezúttal is szeretném nekik megköszönni Bruno-nak és Toninak, a Shuttle Direct tulajdonosainak, hogy lehetővé tették, hogy a hátam mögött lévő épület egyik apartmanjában megaludjunk. Ezúttal is köszönöm a támogatást. Most viszont lassan pakolunk és folytatjuk az utunkat, megyünk le Algeciras-ba, onnan pedig át Marokkóba. Ja, itt apa, hello! Na már Afrikában vagyunk, áthajóztak minket Európából Afrikába, már egy másik kontinensen vagyunk, képzeld el. Szállásfoglalható Marrakesbe, úgyhogy most nekiindulunk és megyünk Marokkóig a állomásig, és akkor ott alszunk, amikor odaértünk. Ott eltöltünk egy napot, még megveszünk a tartalékalkat és valamikkel ilyen csövet szírsz. Onnan indul a verseny végeredményben. Marokkó ország és Marrakes város. Egy óra alatt áthozott a komp, ilyen gyorsjáratú kompa jöttünk, mert ennyi időnk van, nem tudom, hát a GPS 7 óra hosszát ért, hajnal egyre ott vagyunk elvileg. Jó reggelt kívánok mindenkinek! Február 4-e van, kedd reggel, ma indul a futamnak az afrikai szakasza. Ez lesz az első verseny szakasz. Most megtankoljuk az autót, indulunk a rajthoz, ahol megkapjuk az itinert, letöltjük a két tépre, és akkor utána elvileg indul a mandula. Átmenjünk az Atlasz hegységen, és hát majd valahol számunkra még ismeretlen helyen fog az egész csapat éjszakázni, akkor az már sátoros lesz. Reggel szerda, reggel 8 óra van, elérkeztünk egy siágába hajnali 2 órakor, 2:30-3 felé tudtunk lefeküdni, aludni, mire összeraktuk a sátrat. Hosszú nap volt a tegnapi, sok aszfaltút után betértünk a Szaharába, most már ez így abszolút a homokdűnék világa. Mögöttem van a tábor, és ahogy látható, a mezőny egy része épp lassan el is indul. Két különböző kategória van, ugye a túra és a verseny kategória, majd más-más irányba mennek, és az itiner alapján próbálják a pontjaikat összeszedni a mai napra is. Peti, mennyire engeded le végül? 1-4-1-5. Kicsit körbenézünk a táborba. Öt perc múlva ásás van. Az a baj, ugye nagyobb kereket raktam rá, ez kicsit néha beleér. És leengedted? Mit? A kerekeket. Nem. Engedd le, már 1-5-re legalább. Most homokon? Hát különben elsüllyedsz.
Mi leengedtük egy négyre a három félről. Most túl volt fújva, de befelé jövet is annyira szétrázott ez a bejövő út. De a kavicson meg nem szabad azt mondani, hogy elkezdik mával menni. Igen, jobban leszi a gumit, az tény, de így rázott a izé, nagyon kemény. Leesett a hátsó fék lámpám, leesett az első kérdésem, kiégtek az első lámpák, a hátra az izé, ami volt az a szerszálok, izé, tudod, jobbra, balra, izé, az Isten áldja meg. Szerintem engedd le, mert akkor tényleg ásni fogtok. Aha. És majd ha kiértek az aszfaltra, akkor fogjátok vissza. Kiértek az aszfaltra, és akkor a sziklásra is hagyjam az ilyen? Szerintem 1-4, 1-3, nekem még azt is mondták, ha valaki lemegy egyre. Aha. Mert akkor mély homokban nem tud fölmenni. Ha ezt a buckákat akarjátok járni, szerintem még az 1-4 is sok egyébként. De most 1-4-el próbálkozunk, ha nem megy, akkor lejjebb viszik. Majd küldál. Jó, csőváz. Na, jó helyetek. Ali. Ezt a magatokra. Igyekszünk. Jó. Tökéletes, itt senki nem fog zavarni bennünket. És hogy tetszik? Jó, eddig a homok. Eddig jó, de mi nagyon korán vagyunk. Csak a második nap, mi? Hát valami ezt. Harmadik, nem is tudom. Hát meg még hol a sivatag? Majd. Jaj, jön az. Még lehet gyakorolni itt egy kicsikét. Mauritánia megvár, mi? Igen. Ne legyen baj, aztán kér. Mindenki érjen oda, ne rohadjanak le a gumasak, és akkor nem ez baj. Na? Mehetünk? Na. Ott tettünk meg a picsába, de nem probléma. De nem, most már visszamentem volna. Menjünk már! Ha ott hagytál volna, akkor már rég a probléma. Szerintem lehet, hogy ő ásta a gödröt konkrétan. Elénk Erdélyben fát húzott, úgyhogy... Elhúztam előletek, bazdmeg! Micsoda? Ki látta? Hát mi a... Meg se köszöntetek tényleg, bazdmeg. De ott integettük. Nem tudtuk volna átjönni azon a parok. Majd Sierra Leone-ba megköszönjük, jó? Vendégünk vagy egy sörre Freetown-ba. Köszi. Kettőre. Jó van. Sziasztok. Jó utat, srácok. Egészségetek! Jövök épp, ugye? Yeah. Hú, bazd meg, ezt tételet adottam. Mi ez a Fox Transfer? Az nem tudni. Jó cégünk. Tiétek? Azt nem tudom. Mit ügyél? Mit tud? Aha. Reptéri transfer csinálom. Azt a húva jött. Utasokat. Ezért röpködtek a húl. Viszitek jó? Jaj, eltaláltad. Ezért röpködtek össze-vissza. Össze-vissza, így van. Mi a mai vacsora? Mest szakács úr. Kis szarvasgombával ízesített globusz székely káposzta, műanyag tányér rágyon tálalva. Ez főételnek elmegy, és valami desszertet is hagy módolra. Nagyon finom, Pista imádja. A paprika tévébe kéne föllépned, nem? Gyertek! Székely káposzta, de fasza, már melegszik. Most raktuk be a mikróba.
legyen nálad legalább 3-4 nap víz, elegendő üzemanyag és műholdas mobiltelefon. Itt nem igen lakik senki, az elkövetkező 400 kilométerre egy darab falu van, ha jól tudom, és abban sem nagyon laknak emberek. Etap vége felé áthaladtak egy sóstavon, ami egy brutálisan szép hely. Nagyon kemény tud lenni a sóstó, és nagyon fel lehet gyorsulni az autóval. De tulajdonképpen a földúton olyan gyorsan tudsz menni, mint Európában egy autópályát. De vigyázzatok, meg kurva veszélyes tud lenni. Bárhol lehet benne egy luk, bárhol lehet benne egy kis vizes folt, bárhol lehet egy kő, vagy bármilyen olyan akadály, amit nem veszel egyből észre. Hagyjatok nekik néhány mocit. Mindenkinek egyet. Reggelt kívánok! Február 8-a van, reggel 9 óra. Itt vagyunk még Marokkóban, az utolsó benzinkutak egyikén, a Mauritániai határ felé. Itt most minden bamakos versenyző feltankolja az autóit, mert ez az utolsó benzinkutak egyike. Mauritániában erre már nem annyira lesz lehetőség. Sikerült a reggel 6 órás eligazításunkat lekésni, így túl sok információnk nem maradt. Követjük a többi bamakost, reméljük, hogy gyorsan átjutunk a határon, és utána pedig bemenjünk a táborba, ahol bepecsételik a vízumainkat Mauritániába. Eddig építettem Marokkó a határt. És akkor most jön az a szakasz, ami off-roadnak hívnak. Bácsi, mióta várhat itt az átkelésre? Menjek el jobbra, mint a többiek? Nem. Hát, egy lazogtára. Hát nem, hát ez kevés. Nem jó? Hát ott mennek a többiek, és csak nem. De ez most miért állt meg? El akarsz? Miért álltál meg? El akartál? Átértünk Mauritániába tegnap délután, miután a marokkói mauriták közti senki földjén átrángattak a kollégát Forddal. Egyik országhoz sem tartozik, abszolút törvényen kívül terület telehalkozása, amelynek az alapvető oka az, hogy magas vámokat használnak az országok, így alkatrészként viszik fel, szedik szét ezen a területen az autókat, akkor már nem kell vámot fizetni. Kettő euróért vette Péter. Törölték a mai etapot, verseny etapot, mert több mint 100 ember még mindig nem kapott vízumot a 800-ból. Bravo!
Bravo, my brother! Bravo! Really, bravo! Yeah, bravo! That's the Polish style of the party! Have you planned your trip and booked your flights yet? Great. Now, how do you intend to get to and from the airport? Use Fox Transfer's reliable airport shuttle services and get the best value for your money at the same time. We employ professional drivers. All our passengers are covered by insurance. Fixed prices, no extra costs. Comfortable payment options. Your flight is tracked in real time. If it arrives late, we'll still be there for you. Fox Transfer. First friendly face upon arrival. Jó az idő, kellemes, itt Mauritániában a tengerparton. Most ástuk ki a kocsit a homokból, úgy két óra alatt. Jöjjek oda mellét! Gyere! Aha, akkor ez is hűtő volt, ami rend most. Ez a hűtőjük, ha? És akkor itt van, ez meg a hűtőjük. Ez elég, mint egy szarolászó. Itt tárolgatják őket, nem? Ne kicsit legyes. Megyünk Szenegálba. Tegnapi nap próbáltunk bejutni a Mauritánia városának nemzetközi repülőterére, de sikerült egy katonai reptérre bejutnunk. Mohamed nem értette, hogy mit akarunk, de aztán valahogy sikerült megoldanunk és elmondta, hogy egy kanyarral többet kell lenni. Amerikai katonák vagyunk. Baszki, és beengedtek egy ízével egy katonai térre? Baszki, és ha csomagtartó csúrig van ízével, most ide hozzá ezt a ízét, fogorvosi tükröt, ez egy rendben van. De komoly. Eljutottunk a normál repülőtérre, ahol fuvarozókat akartunk megkeresni. Végül is találtunk néhány céget. Le tudunk velük szerződni, mert sokkal tudunk transfert kínálni Mauritániában is. Kínai változásokról fogunk még tájékoztatni titeket. A mai napról annyit, hogy a St. Louis Compentum etap az ugyanúgy halad tovább, mint ahogy az eddig is volt, tehát ez business as usual, ahogy mondani szoktuk. Iszonyatosan jó szakasz, nagyon érdekes, nagyon látványos, de legyen nálatok elegendő víz, mert ezekben a kis falvakban, szavannákon nem nagyon lehet vizet kapni.
Kezdjük előre. Megkapcsolja. Én meg mondom, hú! Jó videó lesz. Ez a három magoly, mi? Kezdjük előre. Hát megérkeztünk Szenegálba tegnap délután. Szállás Saint Louis városába lett volna, de a camping az már tele volt, így hogy a városba próbáltunk helyet keresni. Betértünk a helyi rendőrösre, ahol egy rendőrt kértünk meg, mutasson már egy jó szállást, hogyha rendőri felvezetéssel érkeztünk a hotelbe, ahol valószínűsítem, hogy nem volt elég szabad szoba, de lett. Nyilván az egyenruhás rendőr meggyőzte a recepciót, hogy legyen. Úgyhogy lett két szobánk, ezúttal is köszönjük a szenegáli rendőri erőknek a támogatását. Most pedig itt vagyunk Szenegál közepén, egy repülőtéren és annak a kifutó pályáján. Jó reggelt mindenkinek, köszöntünk Pompentumban. Ez a második szenegáli tábor, a Bassari törzs vidékére haladunk, ami egy különleges törzs. Az ENSZ világörökségének része ez a vidék. Itt érzem, hogy kezd a víz hőmérséklete csökkenni. Mi van, Terminátor? Terminátor! Nagyon darabos a mozgásod, főnök úr. Ennyi, egy őszinte mosolyt kérünk a kamerába. Törölték a mai etapot. Ma itt meg a holnapit törölték. Úgyhogy ma van határátlépés Szenegálból Guineába, de mivel 800 ember fog megint átkelni, biztos, hogy nem 2 perc lesz. Utána szabad program. Mi szerelni fogunk ma? Várhatóan? Mert ez a 5-be és folyamatosan megyünk. Mennyire nincs kuplum? Semennyire. Hát a fölpumpáljuk akkor kicsit. Most 12:26 van. Elhagytuk a Dinefellói vízesés, de már reggel éreztük, hogy gond van a kuplunggal. 5 km vezetés után véglegesen megadta magát. Kuplunk munkahengert kell cserélni. Pont van ilyenünk. Pont beraktuk egy zsír újat, úgyhogy a kollégák pont most meg fogják szerelni. Hogy mennyi idő, azt nem tudom, de a kolléga azt mondta, hogy stopperrel lehet mérni. Megnézzük, hogy a semmi közepén mennyi idő alatt tudunk egy kuplunk munkaenget cserélni. Urak, valaki beöltözött műtősnek? Nem van a munkahenger. Mérjük az időt. Kéne a másik. Ezt imádom, a kihívásokat. Pumpa. Enged föl. Nyom be még egyszer. Milyen? Milyen a pedál? Kemény. Kemény? Mennyire? Nagyon. Jó lesz. Hát ez 12 perc.
hát a tegnapi napon átléptük a határt a szenegáli oldalon egy pecséttel. Tulajdonképpen megoldották a kiléptetést, átértünk a guineai oldalra. Minden tiszta por, ez a legfontosabb információ. Befelé jön a por a kocsiba, elviselhetetlen és szörnyű. Most beszéltünk egy erdélyi motoros csapattal, akik voltak vagy hatan, már csak ketten maradtak. A négy ember egyszerűen visszafordult, mert elegedett a porból. Annyira rossz minőségű ez az országos főút, hogy nem lehet haladni. Hogy vagy, Peti? Nagyon jól vagyok, remekek az utak. Száguldunk. Mennyit mentünk most? 100-at? Hát 6 óra alatt szerintem olyan 130 kilométert sikerült megtennünk. Na nézd, így kell csinálni. Látod, fölülsz a tetejére. Fönt van a navigátor. Ezen az úton hogy tud a tetőn maradni? Azt állítom. Nem tudom. Királyok vagytok. Yeah! Hi guys! How are you? Bonjour! Oh, mademoiselle! Ah, oh la la! Péntek van, most délután 14:30, elindultak a diszkóba, hogy odaérjenek este 8-ra, mi a szombati bulira? Jó, igen. Nagyon jó bírja a Verda, a tegnapi kuplung problémánk után, ami hibátlanul működik azóta is. Gergő, tessék, útra kell kelnünk. Na akkor induljunk. Tudtál venni vizet? Persze. 7 euró. Use Fox Transfer's reliable airport shuttle services and get the best value for your money at the same time. Jó reggelt kívánok! Itt vagyunk Kindiába, mint Guineához tartozik ez a rész. Ma van az utolsó komolyabb versenyszakasz. Az útvonalon lesz egy kompos átkelés is. Tegnapi nap, bár nem volt versenynap, annyira pocsék volt, 180 kilométeres távot átlag 20 kilométeres sebességgel tudtunk megtenni. Hajnal 3 órára érkeztünk be ebbe a táborból, most vagyunk, úgyhogy megint nagyon keveset aludtunk, azt hiszem 3,5 óra jutott ma az alvásra, most már nincs sok hátra, a mai versenynap van, illetve a holnapi befutó. Hát meglátjuk, innen folytatjuk. Ezt nem bírtam kihagyni, hogy ezt ne kamerázzam le. Ez a tábori toalett. Ez a, mondjuk úgy, a férfi WC. És akkor a másik oldalt van egy női WC. Ja igen, itt a harmadik WC. Egyszerre akár hárman is. Egyébként ez jellemző volt a rómaiakra, hogy egymás mellett ültek, és ott politikai diskurzust folytattak. Hát valami ilyesmi ez is, tehát meg lehet beszélni a versenyfeladatokat. A szagot azt nem tudom átadni a kamerán, azt nincs lehetőség. Itt vagyunk a Guinea, Sierra Leone határnál. Ez a guineai oldalnak a kiléptetője. Bár így működött volna mindenhol, az egész úton csak egy plecsni és mehető jöhet. What are the symbol of the colors of your country? The green is for the vegetation. Okay. The white, the peaceful atmosphere. Okay. And the blue, the skies. Oh la la. Perfect. Selfie with you across the... Oh, all right. Yeah? Okay. That's right.
Thanks a lot. Let me give you something, right? No problem, sir. I'm with you. No, nine and five. Kilenc óra, négy tábla, utána rögtön falütetés, és kettőkor találkozunk a stadionban. Egy pár perccel ezelőtt a rally szellemiségének megfelelően befejeződött egy jótékonysági program, méghozzá a rally résztvevői fákat ültettek, gyümölcsfákat fognak erre a területre ültetni, ahol most vagyok, illetve egy iskola avatás is történt. Elvileg, ahol állunk, ez egy iskola udvar. Nyilván az autóktól, meg a sátraktól nem nagyon látni belőle túl sokat. És ez a terület pedig a kert része, úgy mondjuk. És ide kerülnek majd a gyümölcsfák állítóra. Bő másfél óra múlva indul a kvázi a konvoj be a városba, a stadionba, ahol állítólag fogadni fog bennünket a helyi miniszter. Elég nagy a rendőri készültség, egész este tele volt a tábor sorfalat álló kékruhás helyi rendőrökkel, nagyon segítőkészek egyébként. Mit adtok el ebből a cuccból? Figyelj, ez most már a saját. Ez már a saját? Voltak. Igen? Ja, kiraktátok és mindent elvittek? Nagyon durván. Neki odaadom, mert ők kért valami. Ja. Szóval látni akartátok Afrikának egy részét? Igen. Egy kis szegletet. És hogy tetszett? Az elején nagyon, aztán kicsit sok lett, és most megpróbáljuk megemészteni. Nekem nagyon érdekes, Mauritániának a déli része, ahol a rally egy szavannán keresztül ment. Az olyan volt, mint egy golfpálya. És azon mentünk, vagy 150-200 kilométer. Az valami Nampus útra volt nekem. Este 10 órakor láttunk egy fényt, bekéreszkedtünk egy... Hát nem kéreszkedtünk, oda mennünk, és mondtuk, hogy mondja el, hogy merre van. 90 kilométerre volt a következő város, ahol mennünk el, és mondtuk meg, hogy vigyen el valameddig, mutassa meg az utat. Mondta, hogy hát este van, ilyenkor már nem lehet. Éjfélig megírtunk bele 3 teját, hoztak vacsorát, és ami a kellemetlen volt, hogy lelocsoltak. Ott bejött a kislánya, olyan büdösek voltunk, két napja nem ültünk normálisan. Olyan tiszta szó volt, én nem tudom, hogy ez egy polc volt, nem használat, egy morzsa nem volt a szőnyegen. Egy szákot kellett volna hozni. Nehéz volt? Nazán legyomtátok. Nehéz volt, de jó. Két év múlva ugyanitt? Fox transfer. Yeah, Wonderful welcome. Wonderful, amazing. Thank you so much.